Minden a tudatosságunkon múlik, hogyha okosan válogatunk a boltba, és nem ragaszkodunk a divatos, éppen trendi termékekhez, hanem inkább arra törekszünk, hogy natur, szezonális alapanyagokból főzzünk, akkor ezt pénztárcabarát módon is abszolút meg lehet oldani. A változatosság az egy nagyon fontos pont, hogy a szervezet minél többféle tápanyaggal találkozzon, vagy ha megnézzük tudatosan az élelmiszer címkét, erre mindenkit biztatok, hogy erre szálljunk időt, olvassuk végig, hogy mit akarnak nekünk eladni, akkor kiderül, hogy ezek a divatos termékek sok esetben egyáltalán nem is egészségesek, hosszú-hosszú sorokban van bennük a tartósítószer, az adalékanyag. Valóban fontos, hogy minél magasabb legyen a rostbevitelünk, sajnos nem állunk olyan jól itt Magyarországon ezzel, inkább minőségi, de kevesebb terméket vegyünk, mint hogy nagy mennyiségben együnk olcsó és rossz minőségű ételeket. Ez itt a Plazma Talk, ahol testközelből mutatjuk meg, mi is a plazmaadás valójában. Beszélgetéseinkből kiderül, hogyan segíthetsz másokon és akár saját magadon is, miközben szó esik egészségtudatosságról, életmódról és azokról a szakemberekről, akik nap mint nap ezért dolgoznak. Nagy szeretettel köszöntöm a Plazma Talk 4. adásának nézőit, hallgatóit, én Gajdos Tamás vagyok, és folytatnánk a előző adásunkban elkezdett témát, ugye a plazmaadás fontosságáról esett szó, de leginkább most abból az aspektusból néznénk meg a dolgot, ahogy a szakértő vendégünk elmondta, hogy milyen fontos, hogy egészséges emberek egészséges vért, egészséges plazmát adjanak, ehhez pedig nem árt, hogyha egészségesen élnek és egészségesen táplálkoznak is. Nos, a mai adásban egy dietetikussal fogunk beszélgetni arról, hogy hogyan, milyen módon gondoskodhatunk a szervezetünk egészségéről táplálkozási szempontból. Éppen ezért egy dietetikust, név szerint Gyikos Ráhelt hívtuk a mai adásba vendégnek. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönöm a meghívást. Ugye én utána olvastam egy kicsit a szakmai munkásságodnak, az interneten találtam egy olyan oldalt, aminek az a neve címe, hogy tudatosdieta.hu, és ezen nagyon sok minden érdekes információt láttam leírva, de mégis így élő szóban talán meggyőzőbb lesz tőled hallani, mondjuk annak a rossz beidegződésnek vagy feltételezésnek a cáfolatát, hogy egészségesen élni, egészségesen táplálkozni csak sok pénzzel, vagy mondjuk úgy, hogy nem kevés pénzzel lehet. Mennyire igaz ez, mennyire oldható meg az egészséges táplálkozás egy átlag fizetésből is, anélkül, hogy avokádót, kaviárt vagy rákot vásárolnánk az üzletekben? Én úgy gondolom, hogy minden a tudatosságunkon múlik, hogyha okosan válogatunk a boltba, és nem ragaszkodunk a divatos, éppen trendi termékekhez, hanem inkább arra törekszünk, hogy natur, szezonális alapanyagokból főzzünk, akkor ezt pénztárcabarát módon is abszolút meg lehet oldani, és itt nagyon fontos még, hogy ezt személyre is szabjuk az étrendben. Ez a szezonális, ez érdekes, ezt én is hallottam már itt, ott meg olvastam is, mondom az oldaladon, de hogy a szezonalitás az miért fontos, mert akkor feltételezhető, hogy egészségesebb, tisztább forrásból frissen szedett gyümölcsöt vagy zöldséget fogyasztunk, vagy tényleg működik, ezt is olvastam valahol az emberi szervezetben egy olyan óra, vagy egy olyan fajta érzékenység, hogy a mindenkori évszaknak megfelelően, már amikor vannak évszakok, ugye most tudjuk, hogy 4 évszakból lassan már csak 2 működik Magyarországon például, de hogy fontos az, hogy télen milyen típusú gyümölcsöket eszünk, és egészen más teszünk nyáron frissen például? Abszolút, ugye a szezonális zöldségeknek, gyümölcsöknek mindig a legjobb a tápértéke és a vitamin tartalma, ezért tél közepén nyilván nem paradicsomot meg epret kellene vásárolnunk, hanem az épp adott szezonnak megfelelőket. Bocsáss meg, bár meg lehet kapni most már az üzletekben, de az feltételezhető, hogy ilyen-olyan... Utóérlet, kényszerérlet. Igen. Tehát nem olyan vitamintartalmú a nyári. Helyi is legyen lehetőleg, tehát arra is törekedhetünk, hogy ne a világ túloldaláról hozzák ide. Téli környezetvédelmi szempontokat is figyelembe véve. Igen, ezeknek azért sokkal kisebb a környezetszennyező hatása, az ökológiai lábnyoma, és ilyenkor télen egyébként nagy segítség lehet a fagyasztott zöldséggyümölcs, mert ezek egyébként minimálisan veszítenek a tápértékükből, és általában az adott szezonba fagyasztják, tehát ki lehet egészíteni a szezonális palettát nyugodtan ezekkel is. De az igaz, hogy hát ez az én gyerekkoromban nem volt probléma, nem nagyon lehetett kapni, de manapság már szinte egész évben lehet kapni, de télen mindenképpen például déli gyümölcsöket, banánt, narancsot, datóját, ilyesmi, hogy ezek
bár nem megszokottak itt a közép-európai éghajlaton, vagy nem voltak azok mondjuk 50 évvel ezelőttig, de hogy ezek tényleg előnyösebbek a szervezetünknek, vagy esetleg a télálló almát, hogyha fogyasztjuk, azért az is legalább olyan jó? Bár az most lassan drágább, mint a narancs, tehát meggondolandó tényleg. Mindkettő része kell, hogy legyen az étrendnek, hiszen a változatosság az egy nagyon fontos pont, hogy a szervezet minél többféle tápanyaggal találkozzon, de mindig a helyire voksolnék, tehát szerintem a helyi almafáról származó gyümölcs az mindig jobb, mint akár egy déli gyümölcs. Itt inkább azt emelném még ki, hogy legalább 3 színű zöldséget és gyümölcsöt fogyasszunk egy nap. Mi a színek jelentősége a választásban? Igen, és nem csak azért, mert szép, meg étvágygerjesztő, hanem ezek a növényi színanyagok, ezek úgynevezett polifenol, antioxidáns, gyulladáscsökkentő hatóanyagokat takarnak. Ez igaz, hogy a pirosak például különösen fontosak és hasznosak? A piros igen, a mélilák, piros bogyósok, ezek különösen segítenek a regenerációban, hiszen a szervezetünkben képződő szabadgyököket ezek képesek megkötni. De minden színnek van egy jelentőséget, tehát tényleg figyeljünk arra, hogy szivárvány színű legyen a tányérunk. Az érdekes szempont, mind esztétikai, mind étvágy szempontból is tényleg az ember unja a banánt, nem véletlenül mondják ezt a mondást, és hogy nem lehet egész télen mindig csak banánt tenni, mert a legegyszerűbb az, és talán most már lassan a legolcsóbb gyümölcs is lesz. Tényleg mennyiben befolyásolhatja, és mégiscsak arról beszéltünk, hogy az anyagiakat megkerülve is lehet egészségesen lenni, de tényleg abnormális dolog, és most nem akarok ide közgazdasági fogalmakat keverni, de hát az, hogy 800 vagy 1000 forint körül vagy kiló alma, miközben fel annyiért meg tudjuk venni a banánt vagy a narancsot, ez mennyire struktúrálja át mondjuk a magyar lakosság fogyasztását, és az egészségünkre ez mennyire hathat pozitívan vagy negatívan, nem tudom. Hát azért én úgy gondolom, hogy nem a zöldség és gyümölcs jelenti a legnagyobb kiadást a vásárlás során. Szerintem inkább arra kellene a hangsúlyt fektetni, ha bemegyünk egy boltba, akkor ott ne a hívó címkés termékeket keressük, amire ráírják, hogy például mindenmentes, szénhidrát csökkentett, high protein, mert ezek arra ösztönzik a vásárlót, hogy rögtön dupla annyit kifizessenek, pedig hogyha inkább natur alapanyagokat vennénk meg szezonális zöldséget, gyümölcsöt, akkor azoknak az ára azért nem annyira sok. És ráadásul, hogyha megnézzük tudatosan az élelmiszer címkét, erre mindenkit biztatok, hogy erre szálljunk időt, olvassuk végig, hogy mit akarnak nekünk eladni, akkor kiderül, hogy ezek a divatos termékek sok esetben egyáltalán nem is egészségesek, hosszú-hosszú sorokban van bennük a tartósítószer, az adalékanyag, ezért az lehet a megoldás, hogyha nem akarunk nagyon sokat rákölteni az étrendre, hogy mondjuk heti 1 vagy 2 napot rászánunk a főzésre. Ez 1-1 órát jelent, és akkor előre úgynevezett meal prepként a heti étrendet előkészítjük, bedobozoljuk, és ez azért nem annyira drága. De említetted a fagyasztott gyümölcsöknél, hogy ott minimális beltartalmi anyagvesztés vagy vitaminvesztés van a gyors fagyasztás miatt, tehát hogy gyakorlatilag a fáról egyből a hűtőházba kerül. Mi a helyzet az otthon előre elkészített élelmiszereknél és lefagyasztott készételnél? Ott nem érheti károsodás, vagy maga a fagyasztás és újraolvasztás folyamata nem lehet káros mellékhatásokkal? Hát 1-2 napig a sima hűtőbe is elállnak ezek az ételek, nyilván attól függ, milyen típusú. Persze otthon nem tudjuk gyors fagyasztani, tehát valamennyit veszíthet a tápértékéből, de én még ennek ellenére is úgy gondolom, hogy egy boltban kapható magasan feldolgozott élelmiszer vagy egy junk food, az sokkal-sokkal rosszabb, mint amit mi magunk elkészítettünk otthon a saját igényeinknek megfelelően. De jól ezt a feldolgozási mértéket, és azt, hogy mire ugrik a vevő, és mennyire nem szabadna a színes címkéknek beugrani, hogy én például megfigyeltem, egyre divatosabb, én magam is, a családunk is fogyasztja a különféle műzliket, de arra jöttem rá, hogy gyakorlatilag, ha megveszem a sima zappelyet külön, fillérekért, és megveszek hozzá egy 10-20 dekás mazsolát, vagy aszaltszilvát, bármit, és ezeket összekeverem, fel annyiból jövök ki, mint hogyha kész, már kevert hívogató címkével és márkával ellátott műzlit, vagy nehogy Isten, még a feldolgozott verziót, ami kicsit így ilyen crispy, ugye így pattogtatva van, meg kukoricapely, meg minden van bele, és 5-ször annyiba kerül. Ez egy nagyon jó példa, ugye nagyon trendi granolákat fogyasztani, csak a bolti többsége kilónként jár a 6-7 ezer forint lehet. Közben és a műzli, az alapműzli meg van 1000-ből és is. még tele is rakják cukorsziruppal, meg hasonlókkal, és hogyha megnézzük elemenként a nagyszemű zappehely, a gyümölcs,
a fűszer, ami belekerül, ezek filléres tételek, és ezt is egy óra alatt akár egy havi adagba le lehet otthon sütni. Tehát tényleg arra kéne egy kicsit időt szánnunk, hogy ezeket az ételeket otthon állítsuk elő, és ezzel az egészségünknek is nagyon sokat Az anyagi adunk. szempontokon túl mi a gond a feldolgozott élelmiszerekkel? Tehát mondják, hogy minél inkább feldolgozott egy élelmiszer, legyen az egy hús, ami felvágottnak van feldolgozva, és mindenféle nátrium és egyéb tartalmú tartósítószerekkel van telenyomva, és akkor a választ is megadtam a kérdésre, hogy ezért, mert hogy mindenféle mesterséges anyagok vannak benne? Így van, és például ezek az ízfokozók, ezek triggerelik azt, hogy minél többet tegyünk meg belőle. Tehát Szomjasak legyünk, és ígyunk is rá, és aztán ezt és felváltva. olyan ízrobbanást tudnak generálni, hogy valószínűleg egy átlag otthon elkészített ételből nem mennénk magunkat túl, ezekből pedig igen. Tehát a túlsúly kialakulásához is emiatt hozzájárulnak. Igen, mert ezt is mondják, egy nagy bölcsesség, vagy ilyen szlogán, hogy érték a mérték, meg hogy mindenből. Mik ezek? Adjunk egy kicsit segítséget a nézőknek, hogy mik ezek a mérték, ami egy átlagember számára elegendő. Mondják, hogy a zöldségből, gyümölcsből egy maréknyit illik egy nap, nem tudom, egyszer, kétszer, háromszor, vagy kenyérből, vagy köretből, vagy húsból. Mi az átlagos ember számára elegendő mennyiség, amivel egészségesen lehet élni? Hát erre vannak nagyon jó konkrét ajánlásai a Magyar Dietetikusok Országos Szövetségének, amit az okostányér.hu oldalon meg lehet nézni. Itt külön felnőttekre, gyerekekre szabva, de amit kiemelnék ebből, az a zöldséggyümölcs, amiből legalább napi fél kilót meg kellene ennünk, és ez így elsőre nagyon soknak hangzik, de most mondok erre egy napi példát, hogy lássuk, hogy ez nem megvalósíthatatlan. Például a reggelihez, ha megeszünk egy nagyobb kápiapaprikát, 10 óraira mondjuk egy ökölnyi méretű almát, pár szem olajos maggal, az ebédnél figyelhetünk arra, hogy legalább a köretfele mondjuk enyhén nem túl párolt zöldség legyen. Például nem magába rizst teszünk, hanem egyfajta fordított rizibizit, ahol fordul a zöldség és a gabona aránya, uzsonnára vagy desszertnek megehetünk egy kisebb banánt, vacsorára megmondjuk valamilyen finom kis fermentált savanyúságot, ami még a bélflóránknak is jó. Tehát nem csak a nyersek jók, azért nem árt, hogyha napi 2-3-szor nyersen fogyasztjuk ezeket el, de ha enyhén van hőkezelve vagy savanyítva, az is tökéletes. Egyébként krémlevesként, turmixként, zöldségkrémként, pestóként is belekerülhetnek ezek az étrendbe, és nagyon-nagyon fontos szerepük van például a bélflóránknak, a bélimmunitásunknak az éppen tartásában. Amiben a rostanyagoknak legalább ennyi szerepük van. Erről is egy kicsit beszéljünk már, hogy ha már kenyér, péksütemény, akkor milyen legyen, igaz-e az, és a színek például nem megtévesztőek-e, hogy nagyon ügyesen most már egy kis malátát belekeverve rostkenyérként adnak-e, vagy barna kenyérként, egyszerű fehér kenyeret. Mik ezek a csapdák, amire érdemes figyelnünk? Valóban fontos, hogy minél magasabb legyen a rostbevitelünk. Sajnos nem állunk olyan jól itt Magyarországon ezzel, és az is igaz, hogy a kenyereknél valamit ügyesen malátával színeznek, de azért az élelmiszer címkére nem írhatnak rá bármit. Érdemes figyelni, hogyha első helyen szerepel a teljes kiörlésű liszt, akkor biztos, hogy abból van benne több. Tehát a kovászos, legalább 60%-ban finomítatlan liszttartalmú kenyerek azok tökéletesek. És mind a zöldséggyümölcsben, mind a gabonafélékben megtalálható rostanyagok egyébként a beleinkben élő, minket támogató, jótékony baktériumflórának a tápanyagai. Ők ezeket le tudják bontani, fermentálni, úgynevezett posztbiotikumot gyártanak belőle, ami a bélhámunkat erősíti, és így kevésbé leszünk fogékonyak a betegségekre, mert hogy ezek javítják a bélimmunitást. De jó, hogy már a bélrendszerünknél tartunk, végül is a táplálkozás arról szól egy dolog, hogy mit viszünk be, és egy másik része, hogy mi szívódik fel. Igen. Ez egyrészt az egyéni emésztőrendszer függvénye is, meg hát az is, hogy milyen baktériumok, vagy probiotikumok, vagy hogy mondtad, vannak benne. Igaz ez, hogy ezt lehet néhány éve nagy garral bevezetett reklámkampánya volt ilyen tartalmú, vagy általában tartalmaznak az aludtejek, vagy joghurtok, vagy kefirek, ilyesmit. Ezeknek tényleg van ilyen fontos szerepe a bélrendszerünk karbantartásában? Igen, az étrendünkkel tudjuk igazából a megfelelő bélflóránkat kialakítani. Ugye a rostok azok elsősorban prebiotikumok, az általad említett savanyított tejtermékekben, például élőkultúrás joghurtokban, kvárkban, cottage cheese-ben, ezekben pedig már maga az élőkultúra van benne.
tehát a probiotikum, és ugyanígy például a kovászolt vagy fermentált termékekben, például egy kovászos uborkában, fermentált savanyúságban vagy kovászos pékárukban is benne vannak ezek a bélflóránkra nézve jótékony hatóanyagok. Viszont egy dolgot muszáj említeni, mert árakat elvileg nem mondhatnánk, de az arányok kedvéért mégis, hogy miközben 300-400 forint mondjuk egy liter tej, hát olyan szörnyűségeket látok néha különféle boltokban is, most itt brandet nem mondanék, hogy mondjuk egy 3 decis kefír 7-800-900 forint. Tehát hogyan létezik ez? Most nem a közgazdasági tartalmát nézem, de hogyha a folyamatot nézzük, ahogy a tejből kefír lesz, ugye tulajdonképpen egy mellékterméke a tejfeldolgozásnak, és kétszer annyiba kerül, mint egy liter tej, egy harmadliter kefír. Nem lehet, hogy ezeket a trendeket meglovagolják a élelmiszer forgalmazók is, és akkor ez egy kicsit nem kontraproduktív a folyamat? Sajnos igen, így van, hogy szerintem ami trendi és felkapott, az rögtön drágább is lesz, de még így is azt mondanám, hogy néha kevesebb több, tehát inkább minőségi, de kevesebb terméket vegyünk, mint hogy nagy mennyiségben együnk olcsó és rossz minőségű ételeket. Megütött a fülemet ez a kovászolt kenyér, tehát a kovász, mint olyan, és ez most a péksütemények is nagy divat, hogy mi a jelentőség, és miben tér el ez a hagyományos kenyerektől, vagy mitől jobb egyáltalán, ha ez igaz, hogy ez a javasolt és egészségesebb formája a kenyér vagy péksütemény fogyasztásnak? Jóval kevésbé puffasztanak ezek a kovászolt termékek, tehát itt már a terméknek, a kenyérnek a keményítő tartalma egyfajta előemésztett formában kerül a szervezetben, és sok esetben egyébként, akik azt gondolják, hogy a gluténnal van a problémájuk, kiderül, hogy az élesztővel, meg a rossz minőségű kenyérrel, így azoknak is ajánlom, akik gyakran puffadnak, vagy érzékenyebb a bélrendszerük. Na most már kibeszéltük a zöldségeket, rostokat, kenyérféléket, akkor beszéljünk egy kicsit, talán azzal kezdve kezdeni a szervezetünk legfőbb alkotóeleme, és amit minden nap kéne fogyasztanunk, különböző vélemények vannak, hogy milyen ismétlésszámmal a fehérjéket, minőségi fehérjéket, ez mi legyen? Sokan nem bírják a tejterméket, vagy a tejet alapvetően. Más a húsokra, vagy a halra, vagy a rákfilékre érzékeny. Mi az ideális ez ügyben tanács? Hát először is, hogy mit hívunk minőségi fehérjének, azok a fehérje források a teljes értékűek, amik valamennyi olyan esszenciális aminósavat tartalmaznak, amit mi a szervezetünkben nem tudunk előállítani, csak megenni tudjuk. És ez minden állati eredetű termékre jellemző, tehát nem csupán a hús, hanem a tojás és a tejtermék is abszolút komplettált ebből a szempontból. Én nem tartom azt jó iránynak, hogyha valaki hússal eszik, tehát picit az ajánlások, nemzetközi ajánlások is már a flexitáriánus étrendet ajánlják, ami nem zárja ki a húst, de azt mondjuk, hogy ne legyen benne feldolgozott, hanem kevesebb, de minőségibb tőkehús, elsősorban halak és szárnyasok. Azonban emellett ugye a tejtermék is teljes értékű, a legtöbben egyébként magát a tejet nem tudják meginni a magas tejcukortartalom miatt, de ha már a tej kap egy oltókultúrát, például egy jótékony baktériumkultúrát, a kefír vagy gyakorlatilag a baktériumkultúra már elbontja a tejcukor egy részét, így hogyha valakinek a tolerancia szintje a tejcukorra nem nagyon rossz, akkor a túrót, a sajtokat már el tudja fogyasztani, csak a tejet nem. Most már persze erre is vannak alternatívák, növényi italok és a többi, de én először felmérném a tolerancia szintet, mielőtt teljesen kizárok egy egész ételcsoportot az étrendből. Ez konkrétan egy adott esetben egy laborvizsgálatot, vagy allergiavizsgálatot jelent egy páciens esetében, hogyha valaki kíváncsi? A tejcukor az nem allergén, az egy intoleráns lehet, és szerintem ezt ki lehet tapasztalni, nem is feltétlenül kell laborvizsgálat. Saját maga az ember tapasztal napi étkezése során. Hogy milyen mennyiséget tolerál ezekből a tejtermékekből. Na most ezt egy lehetséges alternatívaként említed a fehérje források, vagy a tejfélék pótlására növényi tejeket és egyéb készítményeket. Ugyanakkor sokan azt mondják, hogy ha nem is hússal, de hát hús nélkül ugye nem telhet el egy nap. Mások pedig azt mondják, a vegánok vagy vegetáriánusok ugye esküsznek arra, hogy a zöldségekben is van, a hüvelyesekben például elegendő fehérje, és igenis meg lehet oldani csak zöldségekkel is a megfelelő mennyiségű fehérje bevitelét. Igaz ez? Vagy vannak olyan anyagok a
húsokban, amelyek csak azokban vannak, és más módon nem, ha jól értettem, erre céloztál, vihetők be a szervezetbe, csak állati fehérje formájában. Itt különbséget tennék vegán és vegetáriánus között. Biztos, hogy van, sose tudom, hogy mi az, de a vegánok semmilyen állati eredetű dolgot nem esznek. Ott is, ha valaki nagyon profi, lehet úgynevezett komplettálást csinálni, tehát hiszen a hüvelyesekben, gabonákban, olajos magokban is vannak fehérjék, de ez nagyon nehéz. De tehát olyan is van, és az anyag is van benne, ami a húsokban van? És B12-t például nekik mindenképp kell pótolni, és cinket, de aki vegetáriánus, és csak húst nem eszik, de tejterméket és tojást igen, ott maximálisan komplettált az étrend, tehát hús nélkül tökéletesen egyébként el lehet működni. Nem muszáj, nem feltétel az egészséges étrendnek, de én azt egy végletes dolognak tartom, hogyha valaki felvágottan meg húson él. Tehát, hogy azért valahol az arany középút lenne a cél. De azt mondod, hogy nem feltétlenül, sőt, egyáltalán nem egészségkárosító hatású, és nem jár, ugye mi férfiak jóak vagyunk, és nagyon kemények akarunk lenni, hogy például az izomnövekedésre, vagy annak a gyorsítására, vagy lassítására van-e hatással az, hogy húsféléből, állati fehérjéből, vagy megpróbáljuk növényi alapon pótolni a fehérjét? Csak növényi alapon azért nehéz megfelelő izomtömeget elérni, de hús nélkül lehet, hiszen például a legjobb biológiai értékű fehérje az a tojás, nem is a hús egyébként. És sokszor most felmerül az a kérdés a tanácsadásokon is, hogy kell-e proteinporokat vagy proteinszeleteket használni ahhoz, hogy megfelelő mennyiségű fehérjét bevigyünk, de tulajdonképpen egy átlag testalkatú, átlag sporttevékenységet végző embernek ezekre nem igazán van szüksége. Hát igen, akinek azért találták ki, hogy súlyemelők, diszkoszvetők esetében hallottuk, hogy 6-8-10, nem tudom hány kiló húst kell megennie naponta. Na most ezt a gyomor se annyira bírja, valószínűleg neki könnyítés volt a porformában előállítható protein. Igazából egy átlagembernek a napi fehérje szükséglete az olyan 1,2 g per optimális testtömeg kilogramm. Ha nagyon intenzíven sportol, akkor sem több, mint 1,5 g per testtömeg kilogramm. Most ez mondjuk egy átlag nőnél ilyen 90-100 g-nál nem több, de még férfiaknál is. 10 a fehérjét jelent, vagy 10 a húst? Ez a tiszta fehérjét jelenti. Mondjuk 10 a húsban mennyi fehérje van? Körülbelül 25-30 g, attól függ, nyilván a szárnyasokban több, egy zsírosabb húsban kevesebb. Tehát akkor 40 deka húst jelent, de ha csak abból akarnánk pótolni a fehérjét, de nem kell ennyit. De ezt az egész napi fehérjebevitelre vonatkozik, és nem kell, és nem is feltétlenül ajánlott ezt csak húsból bevinni. A lényeg az, hogy rendes ételekkel meg lehet enni, tehát igazából egy átlagembernek nincsen szüksége fehérjeporokra. Az megint más kérdés, hogy egy versenysportoló, vagy ha valaki éppen tömegelni szeretne, és tényleg nem bírja megenni ezt a fehérje mennyiséget, ott már lehet használni, de a fehérjeporoknál is akkor nagyon érdemes megnézni a termék címkét, mert nagyon sokban mesterséges színezőanyag, cukoralkohol típusú édesítőszer van, ami nagyon egészségtelen. Tehát tudatosan kell akkor kiválasztani. Már csak azért is érdemes elolvasni az összetevőket, még sportolóknak, mert gyakran van az, hogy a VADA dopingvizsgálaton megbuknak sportolók ártatlanul egyébként, mert nem akartak ők dopingolni, csak éppen volt olyan anyag, ami szerepel a dopinglistán. De ez csak az élsportolókat érinti. Tehát inkább őket, igen. Nem biztos, nekik meg ugye magasabb is az előbb említett fehérje szükséglet, az átlagemberre volt vonatkoztatva. Na most, hogy mit teszünk, most már nagyjából látjuk, végigbeszéltük a rostokat, kenyérféléket, zöldségeket és fehérjéket is, de hogy mikor és hogy hányszor, mennyi ennek, vagy mi ennek a jelentősége? Ezt nem kell annyira görcsösen venni, mint sokan hiszik, de azért egyfajta ritmust ki kell alakítani, hogy a szervezetnek legyen egy állandó de igaz ez a reggel, mint a király, délben, mint a polgáreste, mint a koldus? Ez egyáltalán nem igaz egyébként, főleg például a szénhidrát anyagcserezavarokban pont reggel a legrosszabb az inzulinérzékenység. Én azt gondolom, hogy az egészséges az valahol a 3 és 5 között van. Ha 3-nál kevesebb étkezéssel nem tudjuk fedezni a szükségletünket, 5-nél többre meg nincs szükségünk. Egy átlag felnőtt, hogyha reggeli, ebéd, vacsora, meg egy pici snack, ami nem több, mint egy gyümölcs mennyiséget elfogyaszt, azzal meg tudja tartani az egészséges súlyát, és a tápanyag bevitel is biztosított. Az 5-nél vagy a 3-nál kevesebb számú étkezés az azt is jelenti, hogy a kelletére nagyobb mennyiséget eszünk, és akkor a szervezetünk óhatatlanul raktározni fog. Részben, mert sokat vittünk, mert másrészt meg tudja, hogy sok idő telik el a következő étkezésig.
Igen, meg például a fehérjék Tehát esetében nem is biztos, hogy ha egyszer eszünk sokat, az olyan jól hasznosul, mintha többször elosztva fogyasztjuk el. De ez már a Tehát a több étkezés, több kicsi igen. étkezés, az jobban biztosítja a megfelelő felszívódását a tápanyagoknak. Ha már felszívódás, akkor ugye egy étkezést hát megosztanak a vélemények előtte, vagy utána, vagy előtte és utána is, meg közben is illik kocintással, vagy mondjuk nézzük egészségesebb oldalt a dolognak, valamilyen fajta folyadék bevitele, vagyis hidratálással kiegészíteni. Ennek mi a jelentősége? Most már a nyár múltával egy kicsit talán ez lekerült a napirendről, akkor mindig mondjuk, hogy a kánikulába tessék eleget inni, de mennyire fontos ez a téli időszakban is? Télen is, nyáron is nagyon fontos, tényleg sokan nehezebben isznak ilyenkor, amikor hűvösebb van. A sport segíthet, mert ugye utána mindenki megszomjazik, de egyébként a minimális, amit mindenkinek naponta el kellene fogyasztani, az testtömeg kilogrammonként 35 ml folyadék. Most ezt mindenki kimatekolhatja magának, nyilván ennél lehet többet, de ez a minimum. És az elsősorban tiszta víz, szűrt víz, ásványvíz legyen, de ha valaki ezt unja, akkor például egy minőségi gyümölcstea, herbatea, mint citronfű vagy mentatea, cukormentes limonádé, vagy akár egy vitaminos cukormentes víz azért feldobhatja a folyadékbevitelünket. Amit mindenképp kerülnék, azok a vízhajtó típusú, magas koffein tartalmú italok, például a kávé ugyan nem ördögtől való, mert vannak abban jótékony hatóanyagok, de semmiképp sem hidratál, mert ugye legalább annyit kihajt, mint amennyit megiszunk. Ugye egy pohár vizet mindig jobb cukrászdákban is oda tesznek a kávé mellé. Elvárás, igen. De az energiaitalok, színezékes üdítők, vagy különböző, főleg cukoralkohol típusú édesítőszerekkel teletömött üdítők is jobb, hogyha kimaradnak az életünkből, vagy hát nagyon ritkán fogyasztjuk őket. És akkor zárásul még az italok közül valóban igaz az, hogy most megint csak a trendi dolgokat, hogy képbe hozzam, hogy ezek a trendi energiaitalok, amit a fiatalok főleg a hétvégi szórakozó helyeken, vagy szórakozások kapcsán fogyasztanak előszeretettel, hogy ezeknek, ha már a kávé koffeinje is szóba került, több káros mellékhatásuk van, mint az az élénkítő, átmenet élénkítő hatás, amit elérnek? Igen, ezek kifejezetten károsak, sokkal károsabbak, mint a kávé, ami egy természetes koffeinbevitel. Az energiaitalok a szimpatikus idegrendszert tudják túlstimulálni, főleg gyerekeknél nagyon veszélyes, hiszen szívritmuszavart, szívmegállást, alvászavarokat tud eredményezni, úgyhogy hát ezekre érdemes lenne figyelni, meg jól edukálni a fiatalokat, hogy tényleg inkább igyon kávét, mint energiaitalt, hogyha szükséges. Nem is titkoltan azért az általános egészséges életmódra vonatkozó tájékoztatásunk túl van egy speciális célja is ezeknek a beszélgetéseknek, ugye a Plazma Talk, a műsorunk címe, tehát nyilván valamilyen módon minden beszélgetésünk kapcsolódik a plazmagyűjtéshez, plazmaadáshoz, és már a korábbi adásokban elhangzott, hogy milyen fontos, hogy egészségesen táplálkozzanak a plazmaadók. Mi az, ami mondjuk akár általánosságban, vagy konkrétan a vérplazmaadás előtt is javasolható szempont, akár étel, akár italfogyasztás tekintetében? Nagyon fontos a megfelelő hidratálás az előbb említettekből, kerüljük az alkoholféléket plazmaadás előtt, a túl fűszeres, túl zsíros junk foodokat, apró magosokat is érdemes ilyenkor kihagyni, viszont legyen könnyen emészthető fehérjedús, vitamindús az étrend, zsírszegény fermentált tejtermékek, párolt húsok, grillezett halak, tojásfehérje, gombafélék, hüvelyesek, ezek mind-mind nagyon jók plazmaadás előtt például. És utána mi javasolt a regeneradásnak a meggyorsítására? Utána ugyancsak a folyadékbevitel, hiszen itt azért egy folyadékveszteség történik, illetve akár könnyebb gyümölcsaláták, gyümölcsturmixok, tésztasaláták, amivel könnyen hasznosuló energiaforrásokat tudunk biztosítani. De bonyolult. Mennyire egyszerűbb volt régen, sörvésli, ennyi volt az adag nagyjából a véradás után, de hát ezzel már túl vagyunk azért, és korszerűbb dietetikai tanácsokat kaphattunk. Nagyon szépen köszönjük. Van-e még valami fontos dolog, ami kimaradt a beszélgetésünkből ezzel kapcsolatban? Én csak azt szeretném mindenkinek üzenni, hogy az egészséges étrend nem bonyolult, de jó, ha személyre szabott, és érdemes dietetikus szakembert megkeresni, vagy akár az oldalomon a tudatosdieta.hu-n tájékozódni,
hogy mi az, ami megfelelő lehet az Nyikos étteremben. Ráhel dietetikusnak köszönjük szépen, hogy eljött és segítségre volt megérteni. Köszönöm. Az egészséges életmód titkát képező, többek között egyik titkát képező egészséges táplálkozásnak a lényeges elemeit. Nagyon szépen köszönjük a nézőknek is, hogy velünk tartottak, a tetszett adásunk, akkor nézzenek minket legközelebb is a viszontlátásra. Éljenek egészségesen!